Emlékeztek az előző videóból erre? Vagy erre. És közben megérkezett ez is. Szóval indokolt volt, hogy egy kicsit stabilabbá tegyük a gépet. Most kiderül, hogy mélytelep vagy győzelem. Na, essünk is neki. In audio. Na, mielőtt nekiállok, egy gyors olajcsere, ott van lent leengedő is, meg a töltő is. Megpróbálom nem levenni a hátsó lökhárító elemet. Nézzük, mi folyik ki belőle. Hát az olajcsere az nagyon ráfért így 10 óra után. Ez pedig a nyomtávszélesítés eredménye. Hát majdnem ment a mélytelepre. Nézzük részleteiben. Elég szűk a hely, úgyhogy úgy döntöttem, hogy leveszem végül mégis a gumitalpat, amit meg is tudok megtenni. Ez úgy működik. Na, ez úgy működik, hogy az ellenját kitekered, és elvileg ezzel tudod lazítani. Na, szépen enged is a talp. Nem volt semmi extra. Hát igazából ezt kéne levágni, és ide betoldani a plusz szélesítést, illetve azt is ott. Amúgy itt például mellé vart a bácsi. Azt így is úgy is erősíteni kéne. Egyik fele levágva, szépen megtakarítom, és mehet a hegesztés. Szépen letakarítottam a csonkot, azt is kiegyenesítettem. Jön a másik oldal, ezt is le kell takarítani, illetve azt is kiegyenesíteni. Megvan szépen a másik is. Most megy fel a távtartó, a hegesztés. Ez jön ide, és akkor arra megy rá a talp. Na, ezt az oldalt fel is pattintottam. Azért jól néz ki. Ezt még csinálom. Kicsit vagányabb. Remélem stabilabb is, sőt biztos stabilabb. Na, jött a másik oldal. In audio.
másik oldal is. Erre is rakjuk vissza a hevedert, és akkor még ide csinálok egy ilyen keresztösszekötött zárcelvényből, hogy ne tudjon szétterpeszteni. Stabilnak tűnik. Kapott egy ilyen rudat is. Ne tudjon szétterpeszteni. Szerintem meg vagyunk. Teszteljük le. Majd még ide jön egy sor védő, de azt most nem rakom be. Még ott kapott összekötőt. Tegyük talpra. Tetszik a tartalom, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. De jól néz ki, bassza meg. Azért látványos a különbség. Na meg volt a Tesla, jöttem vele. Pörögtem, forogtam, egyelőre bírja. Nagyon vagány lett. Sokkal szélesebb. Hát igazából 20 centivel. Egész máshogy néz ki. Most amit még meg kell csinálni, az a tolólap szélesítés, de az most egy kicsit haladjunk a munkával is, legközelebb megcsinálom. Mert így most 10-10 centivel szűkebb. Kíváncsi vagyok, mennyire lesz stabil. Na, megjött az első adakkő. Ezek mennek be. Ide, azzal. Vagy nem. Lássuk. És most vagyok rögtön gondban. A kommentben írjátok már meg, hogy mivel fogdossam a követ, mert hogy ezzel nem, az tuti. Na meg ezzel sem, egyszerűen nem bírja. Úgyhogy egyelőre marad a kötél, de akinek van jó ötlete, az ne tartsa magába. In audio. In audio.
sziklát. Teszt. Nincs lerakva a tudólapja, nézzünk körbe! Oké, nyújtsuk ki! Azért ez elég jó! Nagyon jó! In audio. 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 Iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a folytatásról. Nem megy olyan gyorsan, mint gondoltam. Ezt berakni kb. egy teljes nap volt szinte, hogyha összeadom mondjuk 2 fél nap. Amúgy stabil. Ezzel is haladtunk itt a kerítés lezárással, még ez sincs kész. Még rakni kell bele egy kis követ. És még tesztből gyorsan elkezdem ezt a felét is kiegyenesíteni. Nagyon jó a gép így. 80-as rézsűvel oldalirányba, teljesen megrakva is, letalpalás nélkül, meg minden nélkül is simán bírja. És ide is ugye kőfaj oda. És még nem adja vissza, mert tiszta sár, majd lesterimózom. Hát haladgatunk. Leginkább lassan. A következő részben haladunk tovább a kerttel, megosztom veletek a költségeket,
illetve a géppel is kell még foglalkoznunk. Sziasztok!